Köszönöm szépen, jó volna most már a koalíciót létrehozni a természetfelelőssel is, mert így bajok lehetnek. Csengei Dénesnek adom át a szót, utána Vásárhelyi Judit, ott illeti a szót. Tisztelt barátaim, én a vidéki Magyarországon hívtam egy dolgozó felkérésre, de előtte még kétről szeretnék mondani, pontosan egy kérdés. Ez az egy kérdés pedig úgy hangzik, hogy hol vannak a fiatalok, hol vannak a 20 évesek, hol vannak a 30 évesek. Nem tudom, hányadik tanácskozás ez, amelyiknek én vagyok a legfiatalabb felszólaló, hát vegyétek már észre, hogy egy örök ifjú volt csak ebben az országban, az Honti Hanna volt, mi nem vagyunk örök ifjú. A fiatalokat hívjátok meg legközelebb. Sajnos abban a helyzetben érzem magamat, hogy mivel nincsenek itt a fiatalok, hogy nem tudom. Bocsánatot kérek, nem azt mondtam, hogy egyáltalán, de arányában egy kicsit meg lett korul a tanács. Szóval, ha netán enyhén túllépném a kiszabott időt, azt tulajdonítsátok Hannasnak. Jó. Akkor már bele is kezdek. Igen, már bele is kezdek. Az a címe az orvosnak, hogy világtalan ország. És van egy motto, világtalan. Így? Úgy. Jó. Világtalan ország. Mottója is van I. és Gyulától. Ez a pusztulás csak az ilyen magunkfajtákat riasztja, akik olyan légszerű valamiből akarnak megélni, mint egy nép szelleme és nyelve. A földnek és az adószedőknek tökéletesen minden. Ha egy nép meg akar halni, kinek mi köze hozzá? A föld nem marad üresen. Talán úgy tűnhet fel, hogy kicsinyes alkúja a gondolkodásnak, megengedhetetlen és kóros beszűkülése a szemléletnek a vidéki Magyarországról külön önmagában ejteni szót. Különösen azok előtt tűnhet fel így, akik már a magyarságról sem merészelnek úgy gondolkodni, hogy közben nekiáltoznák folyvást és torkuk szakadtából Európa nevét. Akik lassan már a kis dolgokat is csak úgy tudják elvégezni, ha előbb megnyugtatták magukat, bírják eművelethet a szellem első kontinensének jóváhagyása. Én azonban úgy látom, ez a témaválasztás nem jelent alacsony alkut és nem hozza magával a szemlélet szűkösségét. Még azt sem hiszem, hogy az a futó rátekintés, amit kimért időn engedélyez, Európának háttalálva fog megesni. Azt tartom ugyanis, hogy Európát, nemzeti kultúránk örökös fölöttes énjét nem érdeklik a buzgó tanítványok, a fürge utánzók, a hűséges követők. Csak a megformált, erős új minőségek érdeklik. Azt tartom, ha nem merünk saját múltunkban és jelenünkben, saját történelmünkben, politikánkban és kultúránkban, a saját jövőutópiáinkban elmélyedni, ha nem veszük a bátorságot arra, hogy a nemzet belső kötéseinek helyreállításán munkálkodjunk, hát ma-holnap lezuhanunk Európáról, mint egy darab rosszul odakent málott vakolat. Ezek az életfontosságú belső kötések pedig vagy át tudják járni az egész ország testét, vagy egyszerűen nincsenek és nem léteznek. Ez a mi országunk vidéki ország, szervetlen ország, világtalan ország. Kisfián 500 esztendeje nincs fővárosa. Nincsen közege arra, hogy életformáit és alkatát, mozgalmait és megállapodottságait, vívódásait és megoldásait önmaga fölé emelhesse, hozzáférhetővé tegye, szólammá avassa egy nemzetek fölötti szellemi parlamentben. A város, amely központként besugározta, akár Bécs volt a neve, akár Pest-Buda, akár Budapest, rövid és mérvadó időszakoktól eltekintve mindig idegen hatalmi érdekeket és kultúrhatásokat közvetített, az utolsó 120 évben ráadásul a nemzeti program rangjára emelve ezeket. Az ország tehetségeit elragadta, az itteni nehezebb lét szökevényeinek eldorádójaként csillogott és csillog ma is a horizont fölött, de aztán vagy elnyerte, vagy helytartóivá, ispányaivá formázta őket. Így adódott, hogy Magyarországnak mindig volt, ma is van erős, kérlelhetetlen és nyilvánvaló világmeghatározottsága, de nem volt és ma sincs aurája a világban, nincsen súllyal hangzó szólama a szellemi parlamentben. Budapest ma sem Magyarországon fekszik, hanem a levegőben lebeg, kétfelé szakadva az ideológiai irányadó Moszkva és a hitelező nyugat között.
Hasak arca egyik felével fegyelmet jelez erre, a másikkal liberális hajlandóságokat amarra. Mimikájában nincs szabad kapacitás egyébre. Ami alatta hallgat és sötétlik megnevezetlenül, az Magyarország. Bizalmatlanság és hitehagyottság övezi itt a kétirányú mimétikus produkciót. Az emberek úgy érzik, ahhoz, hogy valami kibontakozás elkezdődhessen, át kellene ejteni Moszkvát, de gazdag tapasztalati anyag birtokában nem hiszik, hogy Moszkva átejthető. És így céltalannak és megalátónak látják az ellenkező irányú méltóság nélküli kelletőzést. Budapest tehát nem tájékozódási pont, az élet alatta tőle teljesen függetlenül burjánzik. De vajon hogyan és mi végre? Itt egy bekezdés következik, amelyikben a felszabadulás eredményeit méltatom, demokratikus és szocialista eszme összefonódottságát, ezt kihagyom most az idő rövidségére való tekintettel. Ezzel fejeződik be, hogy a kisparaszt, aki az újság címoldalán látta, hogy Nagy Imre beveri az első földössző karót a magyar ugarba, a bányász és a vasmunkás, aki hallotta beszélni a fiatal Marosán, elhitte, hogy valóban magadó a maga országában kezdi számba venni a tennivalókat. A Jászki, Károlyi, Fildi, Németh László, Ilyés és Bibó, vagy éppen Lukács György, esetleg Rovasz László tanulmányait jegyzetelő értelmiségű, akár egy pincében vártak, hogy elzúgjon fölötte a front, akár a keleti hadszintéről vagy Auschwitzból tért haza csodával határos módon, kétségtelenül azt érezte és azt hitte, hogy valaminek vége van, elkezdődik valami más, és hogy mi más az az ő műhelyében, az ő eszméinek a néppel való találkozásában fog kiformálódni. Ennek a változásnak, ennek a hirtelen felélett és elharapózott világalapító szenvedélynek a nagysága talán éppen a vidéken mérhető le igazán. Ott, ahol nem csak intézményeket, hanem személyes kapcsolatokkal átszőtt, határozottan személyes alávetettségekre épülő viszonyokat tudott gyökeresen átrendezni, századoktól megszentelt tekintélyeket tudott szétbúzni. Ott, ahol mindenki tudta, mi a súlya a szónak föld. Ott, ahol mindenki tudta, miért az a búza magyar neve, hogy élet. És ott, ahol még semmi jele nem volt annak, amiről az első pillanattól kezdve sokan suttogtak a mindig jól értető Budapesten, hogy ugyanis épül már a nagy történelmi zajlás zsiliprendszer, a sztáliai diákirodalom. Ami a demokrácia és a szocialista gondolat NASA egy-két év alatt teremteni tudott a vidéken életerőben, élethitben, az korszakos év mindkét házasuló fél mellett. De eljött aztán az ártatlanság elveszítésének ideje. Eljöttek a népi kultúrából és a polgári önkormányzatból való kivakoltatás évei, a pártok és pártvezetők bezárásának szezonja, azok az idők, amikor a városban tanuló nagyobbik fiú vitte haza falura a kenyeret, mert a kisebbik elszegődött begyűjtési felügyelőnek. Az 50-es évek fejleményei gyorsan helyreállították a faluban a százados jogfoltonosságú jobbágyi önismeretet és önértékelést, a vidéki városokban a száműzöttség, a világ végére dobottság és a végletes kiszolgáltatottság életérzését, azt a nyomasztó és bénító közérzetet, hogy a világ valahol máshol történik, hogy az élet nem más, mert nem lehet más, mint egy beláthatatlan, de elháríthatatlan idegen erőnek a kényszeredett szolgálata, vagy nyomorúságos megkerülési kísérlete. A forradalom gyors bukása pedig bevégezte a leveretettség közérzetének országfoglaló vonulását Záhonytól Szentgotthárdig. És e tekintetben az utolsó 31 év nem tudott döntő újdonsággal szolgálni. Tartja magát a közhiedelemben az a vélekedés, hogy a vidék azért végül mégiscsak nyertese az elmúlt majd fél évszázadnak, hiszen minden megkapott gyarapodásban, létbiztonságban, az iskolázódás megnyílt lehetőségeiben, háztáiban, melléküzemásban, az apró és jól működő szakszövetkezetekben, az újból látogatható templomokban. A vidék végül is nem veszített semmit. Csak a kollektív életösztönét, csak az öntudatát, az önbecsülését, csak a világát, az erkölcsét, a kultúráját, a magyarságát. Potomság mondják erre a gazdasági csavarmenekre járó elmék. Több is vetett Mohácsnál. Olyan bizonyos ez?
Mohács után 300 évvel még talpra tudott állni ez az ország, működésbe tudta hozni legjobb erőjét egy nagyszabású, ma is mértékadó nemzeti reformkorban. Most azonban a derülátás örökös bajnokai is érzik, hogy nem 300, de 30 évünk sincsen kiválásra, halogatásra, 3 is alig. Kormány és ellenzék kétszólamú kórusban kibontakozás sürget, egymás sarkába hágnak a mindenféle felhívások, programok, és az ország néma és nem mozdul. Valami itt nagyon sikerül, valami itt nagyon nem működik, valami itt nagyon eltörött. A politika most adja meg az árát annak, hogy oly sokáig tűrtek torrót, romlott és színvonaltalan apparátusának országolását a magyar vidéken, hogy betömte a helyi nyilvánosság csatornáit, felszámolta a tanácsok képviseleti funkcióit, széthúzta a regionális érdekképviseleteket, hogy a nép előtt ezerszer kompromitálódott káderek kamarilla játékává, az autonóm személyiségek bőrére menő sportvadászattá hagyta dúlani a helyi politikát, tétlenül nézte, hogy egy-egy városban a hőklapad alatt őrzött közügyekről való vélekedés helyére benyomuljanak az exkluzív vadászházakban zajló orgiákról és panamákról, francia kövek melletti képviselőbuktatásokról szóló pletykák. Az országos politika most felhívna és mozgósítana, de a vidéken csak helyi képviselői, helyi adminisztrációja képében tud megjelenni, és azért csak némán tátog és nincsen hangja. Az ellenzék is most adja meg az árát annak, hogy olyan hosszú ideig beérte önmaga szellemes társaságával, hogy elsőrangú kvalitásait szinte kizárólag külországi fórumokon működtette. Persze nem akarok szemforgató módon eltekinteni attól, hogy nem a saját jószántából cselekedett így, itt felkiáltójel van. A helyzet azonban ma mégis az, hogy az ellenzéknek is alig van hangja, az ellenzékiségnek is alig van körvonalazott tartalma az országban. Úgy tűnik, a nép ma egyáltalán nem ismer hiteles helyeket, nem ismer autoritásokat, nem lát valódi tekintélyeket és tájékozódási pontokat. És azért hallgat és nem mozdul. És csak aki programmal, kibontakozási elképzelésekkel kötelezik hozzá, csak azt tapasztalhatja meg, fogja is megtapasztalni teljes mélységében, hogy mi minden veszettük el az elmúlt 40 évben. De ez a dolgozat nem akar mélyebben belebocsátkozni a vereségek és veszteségek taglalásába. Úgy látom, hogy nem a diagnózisok, nem a kórjelentések idejét éljük. Ez az ország nem csak termett, beteg és korhat, de mélyen tudatában is van állapotának. Mélyen, ám esetten és cinikusan, azaz következmények nélkül, elszántság nélkül, tervek és remények nélkül. A leleplező szellem számára nincs távlat ebben a helyzetben. Lassanként minden botrányos tudás felszívárod, belivódik a társadalom idegrostjaiba, de botrány nem volt és nincs. Az emberek repegyverzetten méláznak a válságról szóló szakjelentések és látomások között, nem lelük bennük, sem pedig önmagukban a kategorikus imperatívus. Ma csak az építkező szellemnek lehet igénye és reménye hitelre, csak annak a gondolkodásmódnak, amely elemző meglátásait érvényesen képviselhető magatartásként tudja mozgásba hozni a hétköznapok sűrűsödő és mérgesedő konfliktusaiban, sőt világos politikai törekvésekké tudja érlelni azokat. Nem véletlen, hogy már a tavaly előtti manoritanáskozáson sem elsősorban a hiteles és még oly nyomasztóan érvényes helyzetjelentések, hanem sokkal inkább a kibontakozás útját fürkésző félutópiák és a határozott magatartásmódot körvonalazó megnyilvánulások keltettek figyelmet. Ma még inkább erre kell számítani. Mindenki érzi, hogy elég volt a tegnapi avas realitásokból. Új realitásokat kell teremteni. A távlatos gondolkodás legelső kérdése, hogyan lehet ezt a gerincetört népet a reménytelenség és a bénultság állapotából kiemelni. Más szóval, hogyan lehet megnyerni az embereket bármiféle, hangsúlyozom, bármiféle kibontakozási elképzelés számára. Hogyan támaszthatók fel a megújulás erői is, a megújulás retorikája mögé. Ez a kérdés minden mai magyar politikai ambíció közös nevezője. Úgy látom, hogy ehhez a valamikori földosztással összemérhető nagyságrendű fejleményre van szükség az ország életében. Ebben a mindannyiunkat fuldoklásba szorító helyzetben szívesen nevezném ezt az óhajtott fejleményt első közelítéssel levegőosztásnak. Ennek folyamatát kellene elképzelni, eltervezni.
A metafora tartalmának kibontása a szakértelmiségiek együttesének feladata lehet, maga a tanácskozás pedig akkor nyerhetné el valódi értelmét, ha az eltervezett folyamatot összefüggő politikai alternatívaként tudná körvonalazni és képviselni. Csak néhány gondolatot most a nyilván működésben lépő közös bölcsesség táplálékául. 1. A több műhelyben formálódó új nemzeti gondolatnak, és szívesen ideérteném a kormány, a népfront, a párt, de mindenekelőtt a parlament szellemi műhelyeit, az új nemzeti gondolatnak tehát lehetetlen eltekintenie a nemzeti függetlenség kérdéséből. Hiszen ezt korszaknyi homályba burkolva ugyan miféle nemzeti közmegegyezésen lehetne munkálkodni. Megengedem, lehetnek korok, amelyekben a hiteles reálpolitikai bölcsesség eltanácsolja a történelmi érzékkel megáldott elméket a függetlenségi jelszavaktól. Sőt, nem csak megengedem, tudom, ma ilyen korszakot élünk. De hagyni, hogy csendben feledésbe menjen éppen az, ami első fokon egy nemzetet tesz, itt el kell sápadni a minden politikai bölcsességnek. Ugyanis senki nem érezheti magát abban a helyzetben, hogy ekkora felelősséget vállalhasson a jövő színe előtt. Félreértés ne essék, nem csóvás jelszavakat követelnek. A mérlegelő felnőtt tudatos önkorlátozása is lehet egy nemzet sajátja. A függetlenségi gondolat egy nyilvános kiegyezés keretei között is testet ölthet, láttunk már példát erre. És ma, amikor a sztálini épületmonstrum bontása folyik a Szovjetunióban, talán nem is olyan elképzelhetetlen, hogy akadna szerződő fél egy ilyen kölcsönös érdekekre néző körülírt kiegyezéshez. 2. Az új nemzeti gondolat kiformálódása nyilvánosságot kíván. Sem a demokratikus progresszió, sem a radikális gazdasági reform, sem a nemzeti önépítés nem éri be sokat sejtető félmondatokkal, nem éri be olyan szövetségekkel, amelynek kötelékeiben izgatott süketnémák kacsingatnak össze egymással, jelezve, hogy szavak nélkül is tudják, mire gondol a másik. Végre már tegyük túl magunkat ezen a kegyes öncsaláson, és ismerjük be, senki sem tudja, mire gondol a másik. Aki figyeli egy ideje az ország működését, annak efelől komoly kétségei úgysem igen lehetnek. Nyilvánosság kell tehát, új lapok, új fórumok és új egyesülési jogok, hogy valódi közvélemény keletkezhessen, hogy a politika birodalma a felhők mögül a földre ereszkedjék. Vonatkozik ez különösen a vidékre, ahol nem csak a népfrontnak, a szakszervezetnek, de a kormány adminisztrációjának sincs lapja, egyéb csoportokról most nem is beszélünk. 3. Az új nemzeti gondolatnak értelmiségre van szüksége, értelmiségre, amely kihordja és sugározza. Meg kell nyitni a vidék szellemi forrásait. A zöld paprika, a paradicsom, a harmatos földi eper ott van reggelenként a nagycsarnok pultjain. De hol vannak a politikából, a kultúrából, a föld közelben támadt eszmék, meglátások, magatartások és követelések? Amíg egy kisváros arculatát a luxuskriptákon meggazdagodott újbáró határozza meg, és a tilosban parkoló fekete volgák, és a 100 000-es vesztegetésekkel szerzett butikok meg snackbárok, és a néptelen esték bamba csendje, és az utcalámpák sápadozó körteire részeken célba lövő munkásőrök, addig az értelmiség vidéken csak emigráns vagy száműzött, hasatlelkű pszichopata, akinek akkora szerencséje is csak ritkán van, hogy hozzáhízhat, hozzátésztásodhat a közegéhez. Ki kell váltani emigrációjából a vidéki értelmiséget, és fel fog támadni azonnal a szolgálat és a küldetés étosza, ami a szárnya lehet az új nemzeti gondolatnak. 4. Fel kell eleveníteni az Erdélyi Bibó-féle közigazgatási reform gondolatát. Ha az országot a területek szerinti munkamegosztást tagolná közigazgatási egységekre, megszűnne a vidék szétesettsége és szervetlensége. És ezek az új egységek egyúttal az alulról kiépülő képviseleti demokráciának, egy reform parlamentnek is alapkövei lehetnének, hiszen egy-egy ilyen közigazgatási körzet alkuhelyzete teljesen világos és egyértelmű volna. Ezt és ezt adom az országnak, ehhez erre és erre van szükségem, ezt és ezt csak akkor kívánom, ha azzal nyomatékosabb érdeket nem keresztezek. Így a képviselői megbízatások sem veszhetnének az általánosságok ködjébe és homályába, és nem végződhetnének azzal, hogy egy-egy honatjának választói előtt kelljen képviselnie azt, ami beleszólása nélkül bekövetkezett a parlamentben. 6. Az új nemzeti gondolat új nemzeti kultúrában találhatja meg a maga hiteles formáját és foglalatát. Minden akadályt el kell hárítani a kultúra öntörvényű fejlődésének útjából. A kultúra nem kifutó fiú, hanem gőgös főherceg és önkéntes alázatában boldogságot találó szolga. Szabad vagy halott. Egy halott pedig sohasem fog,
vágyai és lehetőségei magaslatára emelni egy népet, egy nemzetet. Barátaim, nem folytatom, folytassátok ti, folytassuk együtt. Jó munkát kívánok az előttünk álló napra, az előttünk álló próbáló évtizedekre.